Sziasztok, a nevem Bonsatonc, és egy olyan videóval készítem nektek, hogy nem tudom milyen challenge, de angol challenge. Elmondom, máshogy fogjuk megcsinálni, ilyen mikrofonja van. Állítom be zenét, és akkor ilyen oda kell szólítani a... Nem az enyém. Így, ennyi, és felfogni. És állítom. Ezt tettem, aztán én összettem szemben, és kezdtem szemben. Jó? Na, Ilyen könyvet olvasni, meg ezt szerves, jó? Folyamnak. Én egyet, aztán te egyet, aztán itt a vége a videónak, mert én ezt a challenge-et nem szeretném csinálni. Jóba jutunk. Egy ilyen. Olvastam valamit. Ott vagyok túl. Na szóval, mindig jön egy ilyet mikrofonpolka. Túl van nyelven. És ki legyen az. Most van yeah. Jó, figyelj. Jó lesz, jó lesz. Hallod? Úgy teszem, jó? Hallod? Majd mindjárt kezdődik. Várjál. Jep. Mikrofon falba. Hallod? Jó? Jó a zene? Elmegy a videó, képzeljétek el. Majd csak egy pillanat. Hány percre megy? Ez jó. Jep. Mit írtál le? Ja, happy bossing. Szóval a happy-t tettem be. Írtam? Na jó, akkor... Hallod? Szólítsd oda a füledhez. Kezdhetem? Nem nézed? Nézzük, megvan. Akkor indulás. Akkor indulás. Várjál. Az idő alatt a hangja a szigettől távol szökken banditától egymás De között. szótagok kint. Az idő alatt a hangya a szigettől távol. Az idő alatt a hangya gyák munkára kezdtek. Mi volt? Az idő alatt a hangya szigettől távol. Na, figyelj. Jep. Te is rábeszélsz. Elmondom nektek, hogy hónap megyek Balatonna, 6 órakor indulunk. Mert Violet készen is jön. És akkor talán videózok. Mondhatod? Viszed a telefon te is? Ha? Viszed a telefon te is? Videózni fogok. Én is viszem, de én nem biztos. Szóval én ebből a könyvből fogok. Várjál, én állítok zenét. Ilyen kicsiket van. Állítok zenét. Jó. Yeah. És ők szóval ennyi lesz a videóban, aztán egy zenét. Ne, többet. Hallod? Többet. Itt is megy. Jó van, az zár. Zárd be. Jep. Szóval Ó, bakker. mehet? Aj, még nem indult el a zene. Az ösöm. Most szólok. Mert. Mehet? Énekel már? Mehet. Jó. Jaj, ne. Jep. Jaj, ne. Mi? Jaj, ne. Tessék? Jaj, ne. Tessék? Jaj, ne. Sajnál. Jó. Na, akkor mondjuk nézzünk egyet. Ma egyáltalán Ma disznó.
Nem. Nem? Akarsz Nem akarsz a házba belemenni. felkelni. A drón. Vedd le a fülhallgatót. Az volt az első, jaj ne. Nem sajnálok. Nem az volt. Jaj ne. Az volt. És ma nem disznót, hanem egyáltalán nem akarsz felkelni. Jep. Na, nem akarsz felkelni. Jep. Na, nem tudom. Jep. Na, még egy. Akkor most te. Hagyj végig. Jó. Ne énekeld, várja, addig kérdezek egyet, jó? Én megyek. Oké. Jep. Nagy. Jep. Jó. Kérem. Tessék? Na, kérem. Kérem. Ilyen. Kereslek. Kérem keresni a lovamat. Ne. Kérem Hagyja, hallani hogy az ember eladják elenged a farkas. a A pónikat. pornó. A Pónik. A pónikat. Mi van ebből, hogy ilyeneket olvasnak fel? Ez a belejó, hihetetlen. Nem, azon beleírva. Innen olvast. Kérem, Kessler úr, ne hagyja, hogy eladják a pónikat. Jó, Istenem. Jep. Megyek. Mikor lesz vége? Jep. Ez túl jep. De ez jó lesz. Tuszira jó lesz neked. És is ne pörgesd el. Ne pörgesd el, jó? Én nem megy vajon. Majd tudom. Miért hallgatom a brazessel? Mert 5 nem, csak 4 vannak. Ütöttem a fejemre. Hát, majdnem. Nem. No. Akkor még egyet. Ez igaz, de ahol april ott van. Onnan. De ahol még ott van. Jó, várj menj a videó. Muta. Ez lesz az utolsó. Muta, hogy melyik volt. Ez utolsó. Az igaz, de ahol april ott van, onnan nyerson sem volt. Na mindegy, én Boncsak 30 voltam, következő videóban jöttek és lesznek ezt a YouTube csatornán. Én most mondtam, sziasztok, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, ti is akarjátok, akkor írjátok le a kommentbe, sejteknek fel. Iratkozzatok fel. Ha nem tetszett, akkor ha nem tetszett, akkor lehet is a dislike. Én most mondtam, sziasztok! Sziasztok, én meg Violetta 200. Ciao. Yep.